Hadd tegyek fel neked egy egyszerű kérdést. Te is attól tartasz, hogy nem tudod eladni a lakásod? Üdvözöllek, Rákedit vagyok, a döntésképes lakáseladók ingatlanosa, az ingatlantanácsadó.hu alapítója. Lakáseladásban vagy, de sokszor úgy érzed, hogy egyedül nem megy. Viszont attól még jobban félsz, hogy csőbe húz az ingatlanos? Érzed, hogy fontos lenne, de senkitől sem kapsz kifejezetten a te helyzetedre szabott hiteles információkat? Vagy fogalmat sincs arról, hogyan kezdj hozzá? Megértelek, hiszen hatalmas felelősség egy lakás eladása. Mit gondolsz? Nyugodtabb lennél, ha egy olyan tanácsadóval dolgoznál, aki nem akar lehúzni, hanem hozzáértő tanácsaival segít neked? Aki 24 órán belül biztosan visszahív, hogy kérdéseiddel nem maradj egyedül, de nem zaklat téged állandóan? Valaki, aki nem csak azért lép kapcsolatba veled, hogy növelje az adatbázisát? Ha minden kérdésedre egyértelmű, személyre szabott választ szeretnél kapni, a lenti gombra kattintva kérj visszahívást most! A jelentkezésed követő munkanapon egy kollégánk felkeres telefonon. A beszélgetés pont addig fog tartani, ameddig arra szükséged van, de nem tovább 20 percnél. Az általad megadott telefonszámon maximum 3 alkalommal fogunk keresni. Ha nem érünk el, vagy nem alkalmas számodra a hívás időpontja, akkor legfeljebb 2-szer keresünk újra. Tudom, hogy azok közül, akik megnézik ezt a videót, mindössze 37% fog úgy dönteni, hogy profi tanácsadótól kér segítséget. De ők biztosan eladják. Te döntöd el, hogy köztük leszel-e.